sipítós út, ezen. Csak ezen most dolgozunk még. Még egy erős sor nincs főtéve ott, amelyiken jártunk a trombita, annak egyedül akkor a hangja van, az egész orgon ám. Akkor át fog szólni. Azt nézd csak látójára tesszük föl, ez melyik templom? Zila református, egy új templom, olyan, mint a Szenten rész. Új negyed, új rész, új templom. És nem tudom, valahol valaki ismerősük van szerintem a magyar államban, akinek óvodát építettek, ugyanilyen pénzből, papi és kántori, vagy milyen lakott, és ez a harmadik lapon, és ez is meg lesz. Megkapták a így kapcsolódik. Aha. Így kapcsolódik, és így felejtik úgy, ha nem hozzám berakódik az ajtó, nem hallatik ennyire ez a sistergés. Hát ott van egy spotchip, pedig egy kis lámpa, pedálmért, hogy megvilágítsa, és akkor így egyszerre földgyúl. Ha nem akarja mondjuk a motort járatni, azt hiszem, föl tudja gyújtani. Hát nem sem jön be. És itt udvarhelyen. És te. Ezt tudod, ki mondtam embereknek engem. Udvarhelyen orgonát építenek? Mondom, igen. Nem is így van. Nagyváros vagyunk. Múltkor azt kacagtuk, hogy meg voltam hűves, úgy tele volt a fej. Mondtam, most tele van, ott ahol máskor üres. Én is készülök, hogy nem mindenki jár orgonaépítőműhelyre. videófölvételeket kell, rövid kis fölvételeket csinálja. Megyünk aztán mindjárt be a házba csak. És a benti világítás is, nézzek, hogy a szerviz van, akkor azt a világot ne kapcsolunk, itt van itt egy kapcsoló, akkor itt is fönt is lealszik a világ. Tehát itt, amikor jövök szervizelni ehhez a kis klapechez, akkor van itt a villanyunk is, látod? A belső világ, ez úgy lesz, hogy úgy meg van csinálva, itt van villanyszerelésileg is, hogy ott csak egy ilyen izébe dugazva összenyomjuk, és attól kezdve minden. És árulj el, hol van a monogram? Monogram? Milyen monogram? Hát a készítője vagy. De ebben még nem tettünk.
De be kell rakjuk Hát ne értsd ládába meg. bele szoktuk, a ládába belül be szoktuk ragasztani. Ne ragaszd be, hanem valamit csinálj, hogy az maradandó legyen, ne ilyen papírra ragaszkodj. Hát mondjuk tudom, de aki majd visszamenőleg megismeri nekünk a 17 orgonánkat, amikor ránéz egyből lássa. Úgy leszünk, remélem, mint én Prauséval ránézek az orgonáira, nem kell semmit belehozni. A bent lévő alkatrészekről felismerni. Hát jó, hozzáértő, igen. De jövök én az Josul. Azért mondom, tehát az ilyen naív, hogy hívják, tehát én nem, Péter. Valahol bemaradt. Bele kell írni, de... Bele kell írni, én szerintem. Egy olyanba, amit nem tudnak kívülni. Igen, én szerintem ez kell, mert figyelj ide, menj. Pontosan, mert nem, tehát Igazadok, mert úgy vagyunk, addig figyelünk az urnára, arra mi el szoktunk felejteni oda. Túl nagy munka ahhoz, hogy ez hiányozzon. Na, én is így van, nem? Ez szerintem, ez feltétlenül. Igazatok van. Ez kell. Én nem vagyok orgona szakértő, tehát amit tőle tanultam, az annyit tudok, annál többet egy dekát se. Érted? De viszont én így egyből, ahogy te mondod, hogy ránézel, tehát te egyből felismered. De én, mint laikus, aki megy, és azért érdekel. A régi orgonáknak hol van beírva? Hova van beírva a régi orgonáknak a... Hát ott nekik is a szélládában van. Szélládában. Egy pergamen legtöbb, a régi orgonákban egy pergamen, és oda van például Johannes Hahn Fécit Cibinis 1700, Anodi 1750, nem tudom mi. Így van a kolozsvári Hahn orgonákban, minden Johannes Hahn így írta, egy szebeni mester föl. Prausé pedig az orgona hátán levő nagy deszkára írta föl, de nagyon sok helyet azok már Nem, persze. Ne, ez talált ki, és Akarod azért a manuál A fölé. billentyűzet fölé mindenképpen lesz egy ébenfa. Ugyanilyen fekete ébenfa fehérírás, hogy készült azután műhelyéből, az mindenhol fölrakjuk, amíg nem készült el, de bentre valami kell azért, azt is leveszik. Igen, azért mondom, ezt ne felejtsd el. Kiegyenlítő fúvó. Az a rugó állandóan nyomja befele, a légnyomás állandóan nyomja kifele. És akkor kettő harca. Az úgy van, hogy itt a slagon bemegy a levegő, a slag belsejében ott van egy olyan tappancs, kicsit tappancs, ami szembe zár itt a bejövő levegővel. És ez erre van rögzítve, tehát belül komplikált ez. Tehát ahogy van ez a fúvó jön le, úgy a lyukat zárja el. Tehát minél jobban fölfújódik ez a kis fúvó, annál jobban elzárja a bejövő levegőnek az útját. Tehát és ahogy fogyaszt az orgona, hogy fogy a levegő, úgy Ettől lesz egyenletes a... igen, ha nem, akkor az történne, ami a régi... Mind a trombitánál az amit használnak, az olyasmi. A régi orgonáknál ettől van a léglöket, tehát a hang így megcsuklik, vannak ilyen szöktetések, ebben nincsen, mert nem tud szökni, mert amikor adna neki plusz löketet, akkor pont ez elzár. Tehát ez nagyon egyben van. A főműnek is van, ott is van azoknak, mind a kettőnek. Annak a műnek is van, minden összesen 6 szélládának 6 kiegyenlítésű.